Informatikai technikum, ágazati vizsga, Python feladat megoldása, menjünk rajta végig a tavain, mutatom, hogy hogyan kellene megcsinálni, és mire kell figyelni. Figyelj, a feladat itt van, egy focista fájlunk van, amiben focisták vannak, gólok száma, mérkőzések száma, átlaggól, mérkőzés. Hozzunk létre egy focista osztályt, a tulajdonság, név, gól, mérkőzés szám, átlag, stb. Olvassuk be a focista TXT-t, egy megfelelő adatszerkezetben tároljuk el. Írassuk ki egy mérkőzés bajnokok TXT fájlba azokat a focistákat, akik több mint 500 mérkőzésen játszottak. Írass ki a képen, kilőtte a legtöbb gólt, stb. Nyomjuk a feladatot. Tehát elsőként kell egy focista osztály, aminek vannak olyan paraméterei, hogy ezek a paraméterei valójában, és itt az kell, hogy itt mindegyikből csinálnunk kell egy paramétert, vagyis egy mezőt azon belül, ugyebár a klasszon belül, tehát kell egy tulajdonság mindegyikből, hogy ezeket megtartsuk. Ez megvan. Utána egyértelműen meg kell nyitni a fájlt, azt mondja, hogy legyen a fájl egyenlő fájl, idézőjel, focisták.txt, azt mondja, hogy read módban nyitjuk, encoding, UTF-8-as, tehát ebbe a fájlba olvassuk be, utána végig kell a fájlnak minden során menni, azt mondja, hogy for egy sor in file, és minden egyes sort fel kell benne dolgozni, azt mondja, hogy az elemek egyenlő lesz az egy sor.split, egy sor.strip először, és utána pedig spliteljük, és nagyon fontos, hogy pontos vesszőre spliteljük. Tehát az egy sor TX ezt a sort szétszedjük elemekre ezzel a splittel, és ezek lesznek az elemek. Utána ezeket, na itt lesz nagyon fontos, itt kell egy olyan, hogy focista lista, az egy üres tömb. Ebbe fognak belekerülni a focista elemek, ezek az objektumok. Itt azt kell csinálni, hogy focista lista pont append, és hozzá kell addolni egy focistát, aminek a paramétere név, gólszám, mérkőzésszám, átlag, magyarul az elemek az egy tömb, abból a nulladik elem, majd az elemekből az első elem, majd az elemekből a második elem, most a mérkőzés számnál vagyunk, és kell bele az elemekből a harmadik elem. Itt annyit le kell ellenőriznünk, hogy még a szöveges, a gólok száma, oké, a gólok száma és a mérkőzések száma az integer, tehát ide kell egy int, ide is kell egy int, és az utolsó az pedig float. Float, igen, így. Megvan. Ezzel a focista listába bekerülnek a focista objektumok. Ezzel meg vagyunk. Tehát a lista benne van. A feladat az, hogy tehát eltároltuk a megfelelő adatszerkezetben. Írass ki egy mérkőzés bajnok TX-re azokat, akik több mint 500 mérkőzésen játszottak. Tehát végig kell menni a focista listán, és nagyon fontos, hogy nem a fájlon kell végigmenni, mert az egy szöveges adatállomány, hanem most már el van tárolva, tehát for egy focista in focista lista, tehát a focista listán kell végigmennünk, és abból azokat kell kiíratni egy fájlba, akik több mint 500 mérkőzésen játszottak. Előtte nyissunk egy fájlt, tehát legyen a bajnokok fájl, az egyenlő open, mi volt a neve? Az volt a neve, hogy mérkőzés bajnokok.txt, ezt ide berakod, write-ra nyitjuk, hopp, az V, elgyár, és encoding, UTF-8 megvan. Tehát ebbe a fájlba fogunk írni, ebbe a bajnokok fájlba, de csak azt, amikor az egy focista pont, mi a feladat? Több mint 500 mérkőzésen, tehát a mérkőzés szám nagyobb, mint 500, több, nem egyenlő, több. Akkor a bajnokok fájlba beleírjuk az egy focista pont nevet. Ezt egyébként most le is futtathatjuk, és megnézzük, hogy lesz-e. Hopp, itt van egy probléma. Invalid literal for int with gólok száma. Igen, ez nagyon egyszerű, az első sort ki kell hagyni, tehát most megpróbáljuk konvertálni. Amikor megnyitjuk a fájlt, akkor file.readline. Nagyon fontos, egy sort be kell belőle olvasni, hogy azzal már utána itt ne dolgozzunk. Jó, nyomjuk rá. Hopp, még egy hiba, nem tudja a stringet floatra konvertálni 0,75, ennek az a problémája, hogy át kell cserélni a vesszőkaraktert pontra. Így, ha most rányomjuk, akkor sikerült, és a mérkőzés bajnokokban benne van, hát ezek a nevek, mondjuk itt jó lenne egy enter dobni utána, itt valami olyasmi kellene, hogy ilyen, és ide egy per n, és így. Ugyebár? És ezt így rányomjuk, akkor a mérkőzés bajnokokban benne van. Nagyon jó. Tehát a feladat megvan,
hogy kiírattuk, aki több mint 500 mérkőzéssel játszik. Íras ki a képernyőre, hogy kilőtte a legtöbb gólt. Hát ez azt jelenti, hogy végig kell menni megint az elemeken, és meg kell jegyezni azt, aki a legtöbb gólt lőtte. Ide már kell egy kis logikai készség, zárójel, nem mindenkinek lesz meg nyilván, na jó, mindegy, ne trollkodjunk. Az a lényeg, hogy végigmenjünk megint a focista listán, egy focista, én focista lista, és itt jön a trükk. Ahhoz, hogy tudjuk, hogy ki a legnagyobb, ahhoz meg kell egyeznünk a legnagyobbat, illetve mindig tudni kell, hogy mi az aktuális legnagyobb. Mutatom, és akkor lehet, hogy könnyebben megértitek. Kilőtte a legtöbb gólt. Tehát csinálunk egy ilyet, hogy legtöbb gól egyenlő 0 jelen pillanatban, és ha az egy focistának a gólok száma nagyobb, mint az eddigi legtöbb gól, az azt jelenti, hogy az illető többet rugott. Tehát meg kell őt jegyezni. Akkor azt mondja, hogy legtöbbet rúgó focista egyenlő az egy focistával. Megjegyeztük őt, ugye? És nagyon fontos, hogy a legtöbb gólt felemeljük arra, amit ő lőtt. Ez itt a logikai problémamegoldó készség, amit itt meg kell csillantani mindenkinek. Az a lényeg, hogy megjegyezzük a focistát, illetve az aktuális focista által rugott gólok számát pedig eltároljuk, mert innentől kezdve ez lesz a gól, amit a többieknek felül kell múlnia. Ha nem sikerül, akkor ő nem többet rugott. És amikor vége van az egésznek, akkor kiíratjuk, csak kíváncsiságképpen a legtöbb gólt kiíratjuk, rányomjuk a futást, és az jön ki, hogy 674. És igen, az Ronaldo. Oké, és tehát az a jó, és ki a legtöbbet rugó focista pont név, az Ronaldo. Tehát így megvan. Így akkor ki tudom iratni. Ezzel megvan, kilőtte a legtöbb gólt, megvan, nagyon jó. Tehát az a lényeg, hogy amikor legtöbbet vagy legkisebbet kell, akkor kell egy változó, amiben tárolod az aktuális számot, amitől lehet, hogy nagyobb a következő elem, miközben mész végig az elemeken. Következő feladat, számod meg hány olyan focista van, aki kevesebb gólt lőtt, mint 200. Figyelj, itt erre nagyon figyelni kell. Számold meg, tehát valamit össze kell adni. Azt mondja, hogy a kevesebb gólt lőtt, kevesebb, mint 200. Kevesebb, mint 200, ez egy totál. Egyenlő 0 ilyenünk van. Megyünk a focistákon újra. Egy focista, én focista lista, 2 pont, és ha az illető kevesebbet rugott, if egy focista kevesebbet rugott, mint 200, akkor a kevesebb totál 2, ahhoz hozzáadunk egyet. Ugyebár megvan. Tehát ha találunk egy ilyet, akkor megnöveljük ezt a számlálót. Kevesebb, mint 200 számláló legyen az, ennek az a neve, hogy számláló, hol a refaktor? Totál, számláló. Így, és utána itt kiírjuk print kevesebb, mint 200 számláló. Futtatjuk, 2 ilyen van. Lehet ellenőrizni, valószínűleg 2 ilyen van. A Harry Kane, meg a Kylian Mbappé. Okés. Tehát megvan a 5. feladat is. Írasd ki, hogy mennyi az átlag mérkőzés szám az adott TXT-ben. Figyelj, matekba ugye profi vagy, egyértelműen össze kell adni, hogy hány mérkőzés van, a mérkőzés számot, és el kell osztani az elemek számával. Tehát először is kell a totál mérkőzés szám, ezt össze kell adnunk, az egyenlő 0. Végig megyünk a listán, egy focista, én focista lista, és a totál mérkőzés számhoz hozzáadjuk az egy focista pont mérkőzés számot. Megvan? Tehát a végén ebben lesz, hogy mennyi mérkőzés játszott összesen a sok focista. És a végén az átlag, 2 pont, na és itt jön a trükk, vagy ide kiszámolhatjuk, átlag egyenlő, a totál mérkőzés számot el kell osztanunk a focista lista hosszával, ugyebár? Ezzel. És az átlag pedig átlag. Futtatás 553,3. 13 perc alatt csináltam meg a feladatot, remélem te hamarabb meg tudod csinálni. Egy nagyon fontos megjegyzés ehhez a kódhoz. Tehát itt van a feladat megoldása. Említettem nektek a fontosabb részeket, amikor a legnagyobbat ki kell keresni, akkor megjegyzett valamelyikben, illetve a legtöbbet, az elemet is megjegyzed, illetve az értéket is. Amikor össze kell számolni, akkor egy számláló kell. Figyelj, itt most minden egyes esetben végigmentünk a listán, de egy nagyon fontos megjegyzés annak, aki profi vagy villantani akar a vizsgán, hogy ezt valójában egyetlen egy forral, egyetlen egy ilyennel meg lehetne csinálni, ugyanis ezeket a feltételeket át lehetne mindegyiket ide rakni szépen így.
mondjuk akkor áthozzuk a legtöbb gólt ide, nem oda, ide, és akkor már azt is kiszámolja. Ugyanígy a gólszámot is mindent át lehetne vinni, hogy egyetlen egy körrel megcsináljuk az egészet. Ez akkor jó megoldás, amikor végigmegy az összes elemen. Viszont nagyon figyeljetek, mert a 2021-es feladaton, úgy emlékszem, volt olyan, hogy ha megtaláltad a legnagyobb elemet, akkor lépjél ki a ciklusból. Abban az esetben ezt nem lehet alkalmazni, azt a trükköt, hogy egybeírod az egészet, de szerintem itt nagyon elég lesz az, hogyha valaki így külön meg tudja oldani, tehát teljesen jól van ez így, hogyha annyi ciklus van, ahány feladat. Remélem mindenkinek sikerülni fog a vizsga, csütörtökön lesz, sok sikert mindenkinek, nyomjátok 1000-rel!